Van egy oszlophiba a képen, látjátok? Aha. Az rettenés. Aha. Ezt mostanában így hívják az LCD-re. Kigretőelő a giftát. A hézra szalad nem jó. Ugrok erre, mert 2 hete kellett visszaküldenem a új OLED monitort, mert megjelent rajta egyik napon a másikra egy oszlophiba. Azt mondom, hát ez így nem lesz jó. Így fél éves monitorban már van rögtön egy oszlophiba. Nem vicces. Na jó, van, kezdjük. Na mivel nem volt semmilyen előadás, úgymond így ötletileg, így feldobtam ezt a témát Tibi Petinek. Zoli Laci. Hogy most fog egyébként így a játékunk megjelenni, ez a Dead Sector névre hallgató kis plusztényes játék, amit itt láthattok a képen. Ez készült egyébként egy ilyen címlap grafika. Ezt nem akarjátok Vinyón kiadni? Más néven? Akkor lehetne Dead Sector, nem? Minden. Vártam, Wolfot kifutni a történetet. Erre nem számítottam. És most reméljük, hogy nem arra fog hajazni a címképernyő, mint ami a gyerekkori traumáink, hogy volt egy nagyon szép kazettaborító. Aztán 2-3 szögleik És karika. utána volt egy nagyon gagyi játék, azóta is ez így a kis plusznél csatornánkon így mémként kering. Úgyhogy hoztam nektek ezt a játékot, ami következő dia szerint rekordot döntött, mert hogy 33 éve készült a játéknak az eredeti ötlete, és ez 1992-re tekint vissza, amikor még én így elkezdtem így gyerekként így amolyan játékfejlesztéssel foglalkozni, és volt egy barátom a tőlem nem messze pár utcányira, a Jerikó utcán Debrecenben. Összetalálkoztunk, és ugye elkezdtünk valamilyen olyan dolgokban közösen részt venni, hogy ő ugye programozott, én pedig rajzoltam. Így kezdődtek ugye a kis csapatok annak idején, és ezzel pont a múltkor viccelődtem Fécértessel, hogy rekordot döntöttünk, mert ugye a Lemmings az 30 év távlatából fejeződött be, és ez a játék pedig 33. És nekem annak idején becsípődött ez a dolog, hogy én annyira utáltam, hogy volt ez a barátom, az Zábrányi Józsi, aki Beast néven fejlesztett játékokat plusz néven, és mindig az volt a hobbija, hogy elkezdett egy játékot, tökre belelkesültem, csináltuk egy hétig vagy 2 hétig, és akkor félredobta, hogy na, neki van egy másik játékötlete, és kezdjük egy másikat. És soha semmit nem fejeztünk be, és elkészült így körülbelül 5-6 ilyen játékkoncepció, és ez engem annyira nyomasztott így éveken keresztül, hogy valami így az életemben nincs befejezve. És ez is egy ilyen korszak, hogy azt mondtam, hogy legyen már ez így befejezve, hogy szeretem az ilyen dolgokat, hogy vagy valamit az ember vagy csinál, az befejezi, vagy nem csinálja, és akkor inkább hozzá se kezd. És ez is egy ilyen sorsra jutott ez a projekt, és ez mindjárt mutatok belőle képeket, hogy meddig jutottunk akkor. Hárman fejeztük be a játékot, kicsi csinálta a pályaterveket és a játékmenetnek, tehát a level designnak a nagyon nagy részét. Csabó volt a programozó, és akkor én voltam az, aki így a grafikával, a címképernyővel, lemezborítóval, meg magával a dizájnnal foglalkozott. És itt pont ez a fura, hogy tegnap egyébként Csabó átküldött nekem egy ilyen kis cikket, hogy megtalálta valamikor 6 évvel korábban ezt a core dokumentumot, ezt itt most nem olvasom fel, olvassátok át, ezt a kis sztorit találta ki egyébként a játékhoz. Bocsi, Igen? csak ez a zene. Ja, mert most beszélem. Jó, oké. Ezt találta ki ezt a játékhoz, és ilyen apránként így előkerültek régi koncepciók, meg régi szövegek, és akkor ezt most így beletettem, hogy ez volt így az alapkoncepció, ezt így olvassátok el, és akkor mindjárt folytatom.
Robi, a vegetálni? Remélem, hogy mindenki A gyors vegetálni? olvasó. Végigolvastátok, tehát ez az alapsztori formálódott a játékhoz. A játék annak idején úgy nézett ki, mint a bal felső sarokban játszik belőle egy kis képernyő tervezet. Ilyen tök egyszerű kis stylos grafika volt hozzá, volt egy Armaládból, C64-ről lopott kis űrhajó, ilyenekkel volt el egyébként a játék. Körülbelül olyan 6-7 képernyő készült el a játékból, és a alatta lévő grafika, az már kicsinek a grafikája, amivel egy teljesen átdolgozott pályaszerkezetet láthatunk, és akkor jobbra meg az a két rajz, amit én annak idején valamikor 5-6 évvel ezelőtt rajzolgattam hozzá. Ez a projekt így mindig így néha-néha is felröppent, felmerült, aztán utána megint így a sülyeztőbe került, és igazából amikor Csabó egyszer közölte, hogy hát ugye a játék így 95%-osan készen van, de mivel én se csinálok benne semmit, pedig hogy kért egy pár dolgot, ő rajzolok neki sprite-okat, akkor ő azt mondta, hogy jó, akkor ő ezt nem folytatja tovább, és belekerül a kukába. Akkor így mindenki nagyon megijedt, hogy jó, hát akkor nem már itt 5% van szinte ahhoz, hogy befejezzük a játékot, akkor azt ne dobjuk már ki. A legnehezebb utolsó A legnehezebb, mint a futónak az utolsó pár kilométert, a legnehezebb megtenni. Újra összeszedtük magunkat, hogy na akkor fejezzük már be ezt a játékot, és akkor legyen belőle valami. Itt egy lemezkép látható, ez is ilyen tök dizájnos szerintem, amikor kilistázzátok a Directory-t, akkor bejön egy ilyen színes grafika. Ezt így beletettem, mert itt szerintem nagyon jól néz ki. Felkerült a játékra egy music box, amiben az összes zene szerepel, és felkerült a lemezre még egy originals file is, ami az eredeti játék és az eredeti high score-nak a kinézetét mutatja ebből. Most itt egy picit így megállok itt a prezentációba. Ja, tettem is be róla képet, ezt akartam felsorolni. Csak este későn értünk haza, és már nem tudtam így teljes egészében a prezentációt összerendezni. Igen, készült hozzá egy címképernyő, ez a 92-es állapotokat mutatja, és lényegében annyi, hogy az űrhajóval a jobb oldalin jobbra lehet mászkálni, színuszosan mozognak ellenfelek, vannak ilyen pici kis, mik ezek, ilyen kis dotok, ilyen kis pici kis pixelek, vannak ilyen kis pici, ilyen kis gombaszerű valamik, ami ilyen spóraszerű valamik így repkednek kifele belőle. Nagyon sok egyébként a játékmenetben nem is volt, annyi, hogy ki kell kerülni az ellenfeleket és végig kell navigálni egy ilyen labirintusszerű ilyen mézen, ilyen pályákon keresztül, azt hiszem olyan 6-7 pálya van, amin végig lehet menni, utána ki is lép a játék, hogy ennyi volt. És ez volt az alapkoncepció a játéknak, és akkor szinte teljes egészében mondta Csabó is, hogy az egész egyébként nulláról teljesen újra lett írva, mert akkor úgy volt, hogy csak kiegészítjük egy kicsit, beleteszünk egy pár apróságot, esetleg 2-3 szint készül belőle, ugyanezzel a tájlós grafikával, és akkor be van fejezve az egész, és el van felejtve, de ehhez képest sokkal nagyobb volumenű lett a játék. Itt van 2 képernyő belőle, ez már teljesen újra rajzolt grafika. Itt olyan elemek is vannak benne, hogy például bal oldalon majd indítok el majd pályákat, és a játékmenetet majd élőben meg is fogjuk tudni nézni. Ezek az oszlopok így mozognak. Nekem egyből a jut eszembe róla, volt az a burgeres amikor végig kellett, Mr. Universe, végig kellett ugrálni ilyen sziteken, és akkor jöttek ilyen nagy oszlopok, és akkor megpróbáltak téged nyomni. És akkor Egyébként programozástechnikai kérdés lehet vele kapcsolatban? Lehet, ez az a videó, majd egyébként keresek és várok, hogy átküldjenek, mert abban nagyon sok, ez egy kis 15 perces videó, és nagyon jó dolgok vannak benne. Nem tudom, hogy másolás védelemre gondoltatok benne egyébként? Figyelj, van 9 darab megrendelés kazettára, és csak az anyagár van számolva, úgyhogy nem is hiszem, hogy így egyébként így sokakat egyébként így érdekelne. Egyébként Laci, amit feldobott ötletet, hogy mit mondtál, hogy 10 euró és sokkal szarabb játékok vannak, Commodore 64, szóval tényleg ahhoz képest, hogy mennyi munka bele lett ölve, ahhoz képest tényleg így azt mondanám, ha ebből lehetne élni, meg lehetne élni, akkor ez egy tök jó dolog lenne. Nem csak azért, hogy nehogy a Cracktoot a Red Sector csinálja hozzá.
Hosszú kifutású, de fájdalmas. Főellenség megvan már, mert akkor egy ilyen cigarettázó T800-as kábolykalapban lehetne, tudod? Nincs semmi. Nem emlékeztek erre a Red Sector demóra? De, hogy nem emlékeznénk, de persze. És akkor címképernyő, betettem nektek az end képernyőt is, amikor végig, Convert, igen. Igen, ez például a kiterített lapja a kazettaborítónak. Felkerült rá röviden a történet, két-három grafika a játékmenetből, hogy tényleg így is néz ki a játék. Nem úgy, mint amikor megveszed, és akkor beteszed a játékot, és akkor kiderül, hogy nem is az. És Tilizán Novatrade dolgot még dobhatnátok rá. Ja. Terjeszti a Novatrade. Igen. És akkor lesz a kazetta is meg lesz belőle nyomva, mert hogy kazettára készül. Mert hogy a srác egyébként, a programozó srác, a Csabó, ő Kanadában él, és talált valamilyen céget, aki kazettákat tudna sokszorosítani, és akkor lenne egy ilyen gyűjtői verzió ebből, amit ő mondta, megvan a momentet. Hány darabra lenne szükségetek egyébként? Ő mondta, hogy... Mert én 100 darabot simán legyártok nektek. Jó, akkor majd is megbeszéljük. Ja, jó. Igazából arról szól az egész, hogy megveszed a kazettát és felteszed a polcra fonosodni. Csak egy ilyen gyűjtői verzió, hogy valaki egyébként, vagy 10 megrendelés van belőle. Ja, amúgy technikailag egy marha jó dolog, mert a kazettás a dolog, de ilyen IRQ loaderes, turbo loader, tehát kazettáról úgy tölt, hogy közben zene meg... Mentségünkre egy évet vártunk a gyors töltőre, mikor az pár utóbbi hónapban kiderült, hogy volt is ilyen töltő. Az Unixlessnek volt is egy ilyen töltője, amit használhattunk is volna, és a kazettatöltőt azt TLC kezdte el csinálni, de nyilvánvaló, hogy a családi, meg minden dolog miatt ez egy éven keresztül elhúzódott, és akkor én már sokszor mondtam neki, hogy inkább adjuk így lemezen, azt jó van, ne várjunk, de azt a pár hónapot már kibírtuk. És akkor lemezes verzió? De van, lemezes verzió is, igen. Már fent is van a plusz 4 Word-ön, le is lehet tölteni. Úgyhogy, és akkor most én meg reggel csináltam hozzá egy ilyen kamu photoshopos képet, mintha megkaptam volna már a játékot. Neked már megvan. Nem, megvan. A 16-on nem fut, ugye? A 116-on, nem 16-on nem is. Pedig, igen, Csabó mondta, hogy ezt mondjam el, hogy ő neki mindig a mániája, hogy minden játék, amit ő csinál, meg program, az fusson C16-on, majdnem hogy. De ez képtelenség volt belezsúfolni, ezt üzeni. És akkor ugye csak poénból meg kitaláltam, hogy akkor legyen már hozzá egy lemezborító, és akkor ez az volt az a pillanat, hogy nem találtam meg a vonalzómat otthon, mert valahol elkeveredett, és nagyjából így csináltam volna egy ilyen lemezgrafikát. Méretileg ez így vektoros megvan, hogyha megszerzek egy vonalzót valahonnan, akkor ezt utána méret pontosan Ezek kamaszportban mindig kéznél volt a vonalzó. és azt nem találom. Még valahol egyszer már láttam. És akkor ezt egy A4-es papírra... Igen. Mindig mérni kellett valamit. Ezt egy A4-es színesre kinyomtatnánk, vagy egyébként felrakjuk a plusz 4 Word-re, és akkor aki szeretné, az letölti magának, elviszi egy printeshez, kinyomtatja, és akkor így lehet utána körbe lehet vágni ollóval, és akkor lesz egy eredeti lemez. Bugyib is hozzá, ahogy régen mondtuk vala. És akkor poénból megcsináltam rá egy ilyen pólótervet is, hogy ilyen poénból. És akkor névre szóló póló, mindenkinek lenne egy, aki szeretne ilyet. Amúgy valahol tudtak ilyen pólót. Úgy viccen kívül lehet ilyen pólót gyártatni, ami teljesen a széléig van, meg nincs olyan, hogy tudod irányolnak volna. Laci? Nem nagyon. Nem, mert akkor eleve az anyagot kéne meg, mert és még itt a imprintelt anyag. És még itt a vállán is van egy grafika. Van egy ilyen... Hát az még egyszerűbb van, a nagy telével van. Az a nyűgös, hogy azt anyagába kell Igen. úgy megnyomni, vagy több szitával tudnak olyan nyomni, hogy egy teljes szélességű szerintem nem. Hogy a mérettől függ. Az a baj, hogy én láttam egy tiszteles pólót. Figyelj meg, ha az én méretemben nem csak az űrhajó, hanem a teljes űrállomás mellé férne. A naprendszer. A naprendszer. Bocsi. Na, úgyhogy ennyi volt, nézzük a játékot.
Megmutatom először az első, a 92-es verzióját. Ilyet tudok húzni. Ha itt van nem egy aha, de C61-hez berakod és totál Eclipse Cox lesz belőle. Az, hogy színes. Az a meglepő. Nagyon tetszik. Ja. Digikonverter? Azt hittem én is, de szerintem nem a SoundCloud-ból jött az hang. Lehet. De tudod, Én is azt hittem. Mondom, milyen jó. ilyet tudod húzni? Jó, az intrót azt most nem nyomom be, akkor csak legyen játék. Na és akkor ennyi volt a játék, hogy 5-6 pályán keresztül kell belbírni magunkat. Azért voltak itt közös inspirációs pontok, ugye ezek a sprite-ok, ezek a Terra X-ben is ugyanígy benne vannak. Igen. Ugyanonnan durrantott a sprite-okat annak idején. Ez is onnan, a Armalite. Armalite, igen. Cyber, nagyon jól kérne. Igen, meg onnan is. Tudja hangosabban nyomni az előtt ahhoz? Aha. Igen, csak várj, csak akkor szól alatta a SoundCloud, azt lelőjük. Ez az. Jó kis effektus csikogás. Csoda söpött közegelet a tőből. És akkor itt ki is lép a játék, ennyi volt. Ennyi készült el belőle annak idején. És akkor most nézzük a felturbózott változatot. És azt mondom, hogy most a topos verziót fogom, mert az a hivatalos. Egyébként itt van mellett a lemezes is, ezt le is tudjátok egyébként tölteni a Pusztai Worldről. És akkor nyomjuk be a lemezes verziót. Én nem is tudtam, hogy szimulálja. Aha, ezt én tudtam. Sose használtam tapot. Igen, hogy a Jape emulátor szimulálja a kazettás betöltést. De én meglepődtem rajta. Jön neki mennyit tett? Nagyon bírtam, hogy a nézsem voltam közöttás vagy csak. A hangra állított be a fejt. Egyébként tényleg így volt. Egyébként meglepően gyorsan betölt. Nem zenét közben. Hát itt még nem. Igen, most még az adat kell. Miért nem teszitek alá most a dobsávot, mert ez már így a harmónia megvan. Most már mélyre felfedezni mi. Most tudod több a részét, mi a? Aha. És tölt lemez kazetta töltés mellett. Igen, kurva. Tehát megy a kazetta, és közben tölti. Így lassan Aha. De mi úgyis csak egy pályát nézünk most meg, ezt a 15 másodpercet. Annak idején várni kell. Addig csináltunk valamit, rajzoltunk, vagy bármit. C64-en volt felült, amire lehet közben játszani egy hongot, közben töltötte a játék. Ez igen, a tépóját. Wow. Mondjuk jól néz ki ez a képernyő. Igen, Így, jó, még jobb volt. Népológus most azt nem mutatom be, csak magát a játékmenetet, de egyébként megmutatom. Idősebbek hátrányba, akik nem tudnak ilyen kis betűket elolvasni. De ezt most Nem végig... látnak, hogy konkrétan. Most előre van. Igen, így végiglapozgatok rajta. Itt amúgy le van írva az a történet, nagyjából csak újra csiszolva, amit a
a PPT-be mutattam, igazából lezuhanunk egy ilyen idegen bolygón, és akkor innen kell kiszabadulni. Ugye mondom, a prehisztorikus elején volt ugyanilyen betűtípus? De hát, Igen. Andi, Igen? hova tettél? Teljes képernyőről már ki az egészet. Ne így, hanem... Van full screen? Hova tettél? Ott volt. Na, most kezdjük el az egészet. Így van! Így az Isten. Ez kemény, miért csinált az animációt? Azt akarok kérdezni, hogy mennyi jár? Hány fél van egy űrhajónál? Most nem csinálnak fel. Dehogy is. Ami billeg meg azon? Ami forog. Ja, szerintem egy 6 fázis. 6 fény. 6 fény. Nagyon szép egyébként, nagyon szép volt. Úgyhogy nincs ez fel. Úgyhogy nincs ez fel, ugye? Ja. Na és akkor, mint a Doomhoz képest, lehetett állítani, hogy milyen nehézsége fog volna akarok játszani. Nekem ez... ugye legkönnyebben nincs nekem ez ellenség, csak ilyen felderítő. Igen, az csak ilyen legkedvesebb felderítesz, része. és akkor nem is kapsz a végén pontot. Igen, de úgy nem lehet végigjátszani. Aha. Hát egy térképrajzoláshoz jó az, hogy nincs ellenfél, hanem be tudod járni az egészet. Igen, és nem tudunk lőni benne, csak navigálni. És akkor nekem az nagyon tetszik, hogy alul mindenféle ilyen kis információt, amit a űrhajóban lévő játékos gondol, azt így alul így megjelent ilyen kis szövegbe, tök jó szerintem Ez ez. a Battery 2-ben is volt már egy ilyen, emlékszel, hogy te Igen. írogattál Igen, igen, számítógép, hogy Apróság, de mennyire hozzátesz az atmoszféra. Ja, és Anya írogat. igen, és a legdurvább a zene. Hogy itt maradok, nem a zene ugyanazt a ritmus játsz, és átmegyek egy másik ilyen filmzeneszerűen az eseményeket követi a zene, majd figyeljétek, most átmegyek. Igen, figyeljetek. Majd a következő, most megváltozik a zene. Volt ilyen? Mi? Plusz én? Nem volt még Szerintem egy szerintem. C64-esen volt ilyen. És most itt is majd? Dinamikus zene? Igen. Tehát képernyőre változik a zene ritmusa. Csak úgy az volt az Majd fog változni. Most újabb játékok vannak, az a Master Key és ilyen Igen, például. láttam. azon volt zene van? Volt. Sőt, Pig Quest. De hát ezek új játékok. Igen? Abba egyértelmű. De hát ezek újak, tehát a régi gondolkodásról ez nem. Nem másképp. Régen Már rutinos vagyok. Végignyomtad le? Aha. Nincs lehet ilyen full cuccokat felszedni. én a score tábla akkor jelent meg, amikor tényleg van pontszám, addig nem ott semmi. Igen. dinamikus a felület is. Ez kurva jó. C64 átirat lesz? Ez marha jó az a puzzle. Még most elhallgatott a zene. Az új a mézes is. Erre nem jöttem rá sokáig, hogy milyen csát kell itt csinálni. Az írja pedig. El kell zárni. Írja pedig. És azt néztem. Ja. Ja, írja, Írta a én szöveget nem arról, olvasok. Ez hogy felfelé nézni? Vagy olvasom. Hát ez nem is olyan van. Térképet mutasd meg? Ja. És akkor van térkép. Nagyon hosszú. Egy darabig elmegyek benne, mondjuk az első pálya, ez nem sok, és utána a következő mutatok egy-két részletet. Jó, az is. Ezzel gondolkoztam, hogy ez most akkor... Ez egy külön karszín külön van belerakva, és külön, az egész pálya külön van, hogy beleférjen. Csapó videóját azt majd... Hát ha megtalál, hát ha addig elküldik. Ne, fel van a YouTube, Hát fel. nem tudom, hogy mi a neve. Ja. Na és akkor itt kéne kijutni.
És akkor megmaradt ez a régi dolog, hogy a gombák ilyen lövöldöznek, és ha elfogytak, akkor már nem lövöldöznek, akkor átvált szürkére. Kis gomba. És akkor itt nem tudom, valaki itt elakadt. Úgy kell lebegni fölötte, hogy a százalék érték alul felérjen. És most átmásolta az adatokat az én hajómra. Erre nem jöttem el. Nem, ja. Anyád! Jó, hogy a mozgás is változik. Ennyit nem lehet ez a anyag. Ja. Itt már semmi. Volt egy nem. Ja, az lesz semmi. Nem, mert közben szimulálja a... Ezt az emulátort csinálja a játék. Igen. De az igazi plusz ez nincs ez a szugás. Aha. Ezt lehet kapcsolni a keyboard mezőnben is? Hogy lehet kapcsolni? Szóval. Minden nem zavart. Ez poén vagy tényleg? Nem. És újra kezdi? Viszont már tekerni, állítsál a fejére. Ja. Nem tudok kérdezem, én nem szoktam gazdatta emulációt csinálni. Aha, na mindegy, oké, megmutatom a többi pályából, mert abban vannak nekem ilyen mentéseim, amikor kaptam belőle verziókat. Digitális platform az hogy lehet hívni? Nem tudom én sem. Lehet, hogy lett egy... Azt tudom, hogy lett valami, a tapos verzión lett valami update-elve, és lehet, hogy nekem még régi verzióm van belőle. Kapsz egy vizét, egy valakit, és van benne vonatkozó plusz helyett. Igen. Jó, itt a betából tudok mutatni. Aztán lehet, hogy ez amúgy a második pálya. Van. Felnyomom full screen-re. 20. És csak itt van ez a buborékos, ez is annyira jó. Így közte egy át kell így. És közben nyomja felfel az űrhajót, tehát... A gravitáció is. Ja, itt van egy ilyen tűz, és azt hiszem, hogy valahogy itt C betűt meg kell nyomni, és van benne mini játék is. Tehát mini játékok is vannak benne, vagy 4-5 darab ilyen kis mini játék. És itt például a hidrogén, meg a karbon, meg nem tudom mit össze kell úgy, hogy mindegyik kifele menjen. Azt most nem kezdek bele. Úgyhogy ezt is szeretném. Ezt tudni lehet, hogy szét kell nyomni, Valahogy a... Simán meg lehet egy szírta légyen, tök jó. Csak akkor talán még több színe van. Igaz? Mint a Igen. szírta. Aha, nem tudom, azt a pályát láttuk. Ez jó ilyen plazma effekt van. Ez mondta is, hogy a demo effekt, a technikai részén mondja, hogy egy demóban szoktak ilyen effektek lenni, és akkor gondolt egyet, hogy mi lenne, hogyha egy játékban is lenne ilyesmi. És akkor bekerülünk egy ilyen gáz. Úgy tök jó, hogy ilyen mágneses viharba, vagy ilyen gázviharba kerülsz, csak hogy tök jó. A Blatteri 3-at még meg lehet csinálni. Ilyenre. És itt ilyen elemzi az űrhajót, tehát vannak benne ilyen kis átvezető cinematic-szerű dolgok a játékban. sztori jellegű igaz. Igen. De nagyon jó pályák vannak benne, érdemes szerintem még játszani. Eddig jöttem el szerintem. Igen? A Barcelona-él voltam meg. Na azt tudom, azt én csináltam, azt a kis sprite-ot, az 4 fázisból áll. Hogy így forog, az 4 fázis. Ezeket mondtam, amikor így fordult a tengelyek körül valami bizbasz. Még az őső verzióban. Az Armalite Ja, azt szerintem az is olyan 6-7 kocka.
Az ősverzió amúgy teljesen ugyanezeket a pár részeket tartalmazza, csak más minőségben? Nem, semmit nem tartalmazná, talán csak mert itt az űrhajót is át lett végül rajzolva, hogy ne a lopott C-64-es legyen benne. Talán egy vagy két sprite, ami De az akkor ős... a struktúra, tehát a pályaszerkezet, a Nem, térkép, tök abban más, semmi csak egy ilyen nem proof volt. of concept, Ja, csak proof egy of concept. annyi, hogy egy ilyen néhány kocka a képernyőn, hogy Oké, ahogy oké. A régi összetező volt ilyen is. Igen. Ez meg a Leszterre hasonlít. nem ilyen, hogy kis terminálblokot fut a izébe, az Ja. Ez a jellegű grafika annyira tetszik nekem. Ez karakteres. Na és itt is van egy logikai feladat, nem csinálom végig, hogy úgy kell forgatni, ide le kell szállni, és úgy kell forgatni az űrhajó, hogy kapcsolgatod, mint a másikkal, meg másik. Tudod a színeket állítani, hogy el kell takarítani az összes dobozt, hogy át tud menni abba az oldalba. Tehát nagyon sok ilyen, tehát nem csak egy egyszerű megyek jobbra-balra típusú játék, hanem nagyon sok ilyen kis logikai apróság van benne, szerintem nagyon jó. És akkor még egy pár részletet, hogyha itt vannak új pályák, vagy ilyen kis részletek, akkor mutatok. Ha meg nem, akkor ennyi volt. Egy kis bemutató. Ja igen, itt még a régi űrhajó van benne. És ez tök jó például ez a rész, hogy itt jöttek a űrhajóval, és le lehet ide szállni. És akkor így bedokkol, feltölti a cuccokat, és tovább lehet menni egy ilyen kis pihenő rész. És akkor itt ad plusz életed, meg plusz energiát. Ez egy ilyen űrállomásnak egy ilyen kis dokkoló valamilyen, és akkor lounge, és akkor megyek tovább. Egyébként ez is annak a pályának egyik részlete. Csak ezek ilyen teszt verziók voltak, hogy megnézzük, hogy mi hogy működik, ne az egészet kell újra kezdeni itt meg, hogy megmutatta, hogy na jó, mozog a sprite jobbra-balra. Átküldte Csabó, hogy na így jó, és akkor mondtam, hogy oké, ez így jó. És akkor ezek csak erre szolgáltak. Ezek a kis lementett ilyen... Ez is csak egy rész, hogy itt néztük a sprite-ot, hogy jól mozog-e jobbra-balra, ennyi. És akkor még van itt egy, ami az utolsó. Igen, itt is a sprite-okat néztük, hogy jó ez így ez a pálya. Úgyhogy itt valami hiba is van, nem is lehet tovább menni. Úgyhogy ennyi. Úgyhogy nem tudom még, hogy a többiek esetleg küldték-e. Nem küldték sajnos. Rákeresel a Youtube-on a Dead Sectorra. Az a baj, hogy privát a videó. Nem. Jó, igen. A dev verzió az Szerintem privát. nem privát. Nem, mert van ilyen trailer, azok publikusak, de van a dev, a fejlesztői videó. A Temes nekem feldobta. Igen? Igen, Akkor mert lehet, fel hogy vagyok azt tudom szomolva. És hogy keresek rá? Hát Dead Sector Youtube-on. Nekem feldobta a folyamamba, tehát ott nem dobja fel a privátot. Ne az X-Hörcsögön keresd a YouTube-on. Mi? Valaki értette? Nem. Én nem. Ott olyan kis ártatlan eszem a lelket. Olyan kis ártatlan gyerek vagy. Na akkor mit írjak be? Hát a Dead Sector. Nem írom be? Na ez Dead Nem Sector. megy a net. Nincs net. Akkor megpróbálunk, hogy jöjjön, gyorsan. Hogy osztok egy netet. Hát mindenre fel voltam készülve ma. De egy 30-30-as Nem, normál fejre az kurva nem. nem. Én azt láttam. Hát ez csak az announcement trailer. Nem, a felette volt a... Ez? Nem is az... Ez. Ez a 22 perc. Aha. Ez az a... Ez az. az a zseniális nyitókép coverrel. Ennyi szakárnyú. So I want to talk about it quite a bit. There's a lot to say about this game. I think I'm just going to try and do this in one shot and just go through everything that's in my mind with like minimal editing
because it just takes so much effort to cut everything together. So I'm probably the first thing to cover is the history of this game. So originally this was made in 1992 by The Beast and Unreal, and it was barely a prototype of a game. So what we have is the player can move a ship around. It's a flip screen game, so when you leave one screen, it just flips to another. On every screen, there is exactly 3 enemies and 1 extra hazard, which is this volcano shooting thing. And there's not much else to it. There's really no scoring yet, no story, no colors. The whole thing is only using 3 colors throughout the game. So you probably can't call it a game. It's a bare bones prototype. So this particular prototype or game was saved by Unreal, along with a whole bunch of other stuff that him and The Beast were working on back in the day, around 92. And we had an internal list between a couple of these friends of various projects where we said like, hey, these are projects that would be good to finish one day, quote unquote. And from that particular list, several projects have eventually been completed, and this was one of them. It was always kind of on the radar to like, hey, we got to do something with that. Csabó ellátta itt magát projektekkel, hogy mik a feladatai arra azért, és volt egy pár neki, hogy akkor mik a dolgai. Egy kicsit amúgy néhol beletekerek, hogy lássunk belőle, ne kelljen itt a 20 percet végignézni, akit érdekel, az nyilván végignézheti majd otthon. És akkor itt készült belőle egy ilyen pályaterv is. Ez már egy újabb verzió. It can be stored in just a couple of bytes, literally. And I built a sample level out of this. There is already a rudimentary map function, and some additional color, but there's still no story, no real purpose to any of it. We needed. Tehát, hogy itt sem volt sztori, nem volt semmi más, csak lehetett a pályán navigálni. És húrok egyet, ahol már volt egy következő változás, hogy kicsit a pálya már elkezdett így megszínesedni. 3 years ago, my gosh, so long. But that already uses Peach's graphics. He said that we should switch to a different tile system where each tile is 2 characters by 2 characters. And ez volt ez a dobozos a prototípusa. Of course, this is a very smart decision. This prototype already is starting to look like the final product. So once I saw that this will work, I started to plan out the entire game. And since I love sci-fi so much, I figured I would come up with just a simple story behind it. I was originally planning for at least 3 levels. I figured that 3 levels would be a good amount to hit. The caves, which is basically like introductory level, the player sort of discovers their surroundings and they find a door that leads them into an open story, which will... Ez a 3 pálya lett volna, vagy szint lett volna benne, a Cave System, a City, meg a Lab. Aztán meg volt 4 lett itt. A storyról beszél, meg egy kicsit azon átugrok. Ways of playing through the game. You can basically just sort of go around and solve it and get out at the end. It's like ridiculously badly drawn, just like a rough layout. And when you see the final map that Kichi is just incredible. It gives it so much life. And so what I want to mention and tell you guys is that it was a lot of fun to work with Kichi, because we sort of played off of each other. So I would make like a rough plan and say, okay, I think I could put this kind of puzzle here, that, and then he would come up with the graphics for it. And once I saw what he came up with, I'm like, oh wait, this looks like something, and then I would, add something to that. We kind of went back and forth. So it was a ton of fun to actually come up with all these ideas. And in addition, so the way the game works is it's running in character mode, not graphics mode. Different graphics, and it's only used at one place. So on the first level, this should be very obvious that it's that large mushroom. I hope that whoever played the game had an absolute wow moment when they saw that. If you didn't, it's just because, well, you're just like, oh, okay, the graphics is here or whatever. But if you just think about it a little bit of how difficult that is, so on that, the way the map is actually done, Kichi gave me everything minus that one room. That one room is completely blank on the map, and it's made by using a custom character set, a custom color map, and a custom character map. And the second level, the city, and the third level, the lab, also have one of these screens, and I'm not going to spoil them,
But if you're looking at the levels with this in mind, it should be obvious because it will be like, just wow, why is this one so different? And suddenly the graphics is like very unique. So we pushed ourselves a little bit on that and managed to squeeze that in block in which the superheated gas has been trapped. Right, And then there you go now, it makes sense, now it's actually part of the story, and there's a little explanation at the beginning of the second level, like what's actually going on with this. Or I wanted to do like a fire effect, which is again very common in demos, but I wanted it to be integral to the story and integral to the world. So, you know, when you're going through a sewer, there is an incinerator in sewers. That's completely normal. That's something that you would see. Same thing about an air purifier, which is that little bubble effect that's before the fire, and everything else that, you know, I managed to squeeze in. They were kind of, this is how they were designed. In addition, there's a couple of things that I made prototypes for, but they never made it into the game. So here's one of them. This was just something that I thought maybe could be used, but we ended up not using it. This is a raster split example. Again, never made it into the game. And here's one more, which was an audio log, but an actual audio log. So I figured if I use a 1-bit Digi, I could do some audio playback. But this also didn't make it into the game. Jó, akkor lehetett volna benne eddig is. So getting back to the history part, Impossible Mission elég. Igen. we managed to wrap up the first 2 levels, and when we were, the entire project actually got wrapped up. A Dajziba az nem igazán, az nem digi It Dajziba. was worth doing the version of the game. Az a hangregisztereket, az gizélik. Now, in-game, the one, Az egy olyan dallam, it's part of the Kelet zenéről ír. my game called Defiance. And so the best version of it was released in TTFS's game, in Donkey Kong. And so I backported Meg volt említve. the improvements to the intro and to the ending. So a couple of more things. Igen, mert prológusról van Very szó, easy. szóval To reference. tovább ugrok rajta. Akit érdekel, az meg tudja nézni itt a... So Igen, itt am még a super borítóról curious van to szó. wait for something to but És hogy akkor fent van egyébként a plusz 4 ből, ott el lehet érni. Úgyhogy lényegében ez a kis hevenyészet előadásokon nagyjából hogy erről szólt volna, hogy akkor bemutattuk, hogy készült egy ilyen is. Úgyhogy én igazából sok nagy jó szórakozást kívánok így a játékhoz, próbáljátok ki. És vegyétek meg. És vegyétek Tehát most, amit fönt van, az És legyünk milliómosok. fizetős? Tessék? Tehát fönt az ingyen letöltött a full játék? Igen, full. Csak aki megveszik, az támasztja. Ez csak egy ilyen ízi Hát, a fizikai kopi fizetős, ez szép doboztal. Igen. Ugyanaz mondom. Úgyhogy nézzétek meg. Úgyhogy ennyi volt, köszönöm szépen. Köszi szépen.